biodinamikus borászat, amit múltkor meglátogattunk páran. Már olyan meglepős, de a borász fogadott minket 6 óra után délután, és kiválóan beszélt angolul. Ami nem azt jelenti, hogy nem kell megtanulni franciául. Nem tudom, mennyire adja vissza a képminősége miatt az élményt a videó, mert föltekintünk a hegytetőre, valami iszonyat jól néz ki, hogy lemenő nap sugara rávetül a hegyoldalra, és narancssárgásra festi, hogy ilyen költőjen fogalmazzak, amíg erőlködök a dombon. Nem voltam egy hete tekerni, meg is éreztem. Nem szabad ennyit kihagyni, csak sok borkostolónk volt a héten, és nem sikerült előbb eljönni. Ez Clarénak a külső része. Ez az új kedvenc falum itt a környéken. Talán látszik a hegy. Itt vannak a borásznak kitáblázva. Azért szeretek biciklivel járni, mert tényleg sokkal több mindent észre lehet venni, mint autóból. Kis utcákat, utakat. És például ma is találtunk egy kis üvegműves fazont, aki egész nap különböző kis üvegtárgyakat készít a boltjába, úgyhogy összeköti a kellemest a hasznossal, ami mellesleg még marha jól is néz ki. Na, elkezdett meredekebb lenni a hegy. Na, ilyen a kőzet errefelé. Tengerfenék volt, jó pár millió évvel ezelőtt, hogy tenger nem került valamennyi túlságosan messze innét, nem húzódott vissza messzire. Hú. Nagy rész már itt is jönnek ki leszüret, sőt, itt korábban leszüreteltek, mint nálunk, a meleg időjárás miatt. De ma például bementünk itt egy szőlőbe, nem elmondani senkinek, de a másodtermés az tök faszán beérett, és rendesen bekajáltunk belőle. Gyakorlatilag leszüreteltük, amit felhagytak. Éhesek voltunk, evéridő volt. Na, most egy pillanatra abba hagyom, mert kell mindkét kezem az erőlködéshez. Na, ott még lesz videó, meg lehet, hogy ezen az úton is. Viszlát! Gyűjts trutkót, hallották.
RTL Klub, vagy TV2. Nagyon nem tudom.